És most pedig következzen egy vers mindenkinek. A vers címét majd a végén hallhatjátok. Valamikor nem is régen élt egy szép hölgy Kecskeméten, kedves férjes, két szép gyerek élték békés életüket. Kreatívan ötleteltek, anyukának munka kéne, otthon lenni, nem eljárni, hogy lehetnék gazdag mami. Interneten böngészgetve rákattant egy furcsa linkre. Kipróbálta, hová vezet, s lám nagy kincset rejtett. Internetes házi munka, ez kell nekem, nosza rajta. Már is épül nagy hálózat, teljesülnek célok, álmok. Hatékony az online munka, munkatársak csatlakoznak, több gyermekes édesanyák, külföld, belföld nem akadály. Szponzorálja, igazgatja, hálózatát ápolgatja, meg is van az eredménye, jó út ez a fejlődéshez. Anyukák már gyémánt szinten, nem gond ez a DX-ben, nagyon büszke csapatára, hisz a siker garantálva. És a csapat egyre csak nő, több ma már mint 2000 fő. A mesének ma sincs vége, azért, mert ez nem is mese. Fogadjátok és hallgassátok nagyon nagy szeretettel és nagyon nagy figyelemmel. Spanyolország, Diamond, Paragóné, Keserű Judit. Egyébként mivel nagyon szépen elképzeltem a dalomat, mert mindig vele ellentétben nekem 2 perc alatt sikerült kiválasztani azt a dalt, amit szerettem volna kérni, és azt tök jól elképzeltem, de nem adtam. De nem vagy végül is ezt még egyáltalán, és a prezentációt. Jó? Jobb lett? Most már jó, meg hallottok meg. Józsi meg vibrál? Jobb lett a hang? Hallottok jó? Köszönöm. Egyébként nem tudom, végül elhangzott a verseny címe. Tehát, hogy hogyan lettem igazi gazdag mami, és ezt a verset nem én írtam, hanem Anna. Úgyhogy köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Hát sok szeretettel köszöntelek benneteket, és nagyon örülök, hogy ma itt lehetek köztetek. Kezdjük már is egy kérdéssel. Mi az a 3 dolog, amit eszébe jut a DX-en belül az embereknek, hogy hallják, hogy Paragóné, Keserű Judit? Na mondjatok csak olyan néhány szót, ami úgy eszébe jut általában az embereknek. Igen, látom, nem mindenki meri kimondani. De itt néhányan mondták, hát tényleg az, hogy én online építettem föl anyukaként a gyémánt üzletemet, és úgy Spanyolországban van egy nagy csapatom. Tehát alapvetően erről szeretnék beszélni, hogy online anyukaként hogy lehet csinálni, és akár nemzetközi üzletet is felépíteni. Nekem régen volt egy álmom, hogy szeretnék otthonról dolgozni az internet segítségével, ugyanis, hogyha valakinek gyermeke születik, akkor minden megváltozik, és szeretne valami más megoldást találni. És valljuk be őszintén, azért egy anyukának nem könnyű sok mindent összeegyeztetni. Akkor korábban esetleg, amikor sokat dolgozott, akkor utána hogy tud helytállni a többi területen, és valljuk nem kapkodnak annyira az anyukák után a munkahelyeken is. És én ezért azt gondoltam, hogy én szeretnék találni egy olyan lehetőséget, amivel tényleg egyensúlyt tudok teremteni az életterületeim között. És én, amikor a gyerekeim még otthon voltak, de a délutáni elvás időben azért volt egy kis szabadidőm, és én elkezdtem az interneten keresgélni. És az internet lehetőségei, hát ezt hasznosan is el lehet tölteni, úgyhogy én először is tanulással kezdtem.
Tehát ez a Gazdag Mami, ez egy valós dolog, van egy ilyen honlap is, és ez arról szól, hogy online vállalkozást tanít anyukáknak. Többféle tanfolyam is van, én a kezdő Gazdag Mami tanfolyamot kezdtem el, és így megtanultam sok mindent az online vállalkozásokról, honlapokat készíteni, és azt, hogy egyáltalán hogy működik ez az egész. De akkor is még hiányzott ez az igazi ötlet, mert lehet, hogy nem kell hozzá nagy befektetés, meg elég a tudás, de azért mégis hogyan induljunk el. És nem csak én vagyok ezzel így egyen, hanem tényleg nagyon sok anyuka keresi ezt a megoldást. És elkezdenek blogot írni, ötletelni. És például sokan nyitnak webáruházat is. De ahhoz, hogy ezt meg tudják tenni, hát sok eszközre van azért szükség, mert lehet, hogy nem kellene nagy költséget, hogy elinduljanak, de azért szükség van doménra, tárhelyre, webáruházmotorra, és még akkor is, hogy lesznek ezekből vevők. És milyen jó, hogy én rátaláltam egy ilyen barna DX-es honlapra, ahol először is az eszközöket megkaptam, mindent ingyen. Ráadásul egy full extra feltöltött webáruházat kaptam, és ugye még a termék kiszolgálásról sem nekem kell gondoskodni. Ugye sok anyuka, akinek van mondjuk webáruháza, hát gondoljátok el, abból miből van jövedelem? Hát abból, hogy eladják a termékeket, és ugye a kisker és a nagyker áll közötti különbség. Na most gondoljátok el, hogyha nektek is csak abból kellene megélni, amit mondjuk vásárolnak a webáruházatokban, és mondjuk tényleg csak az ár is lenne a jövedelem. És ugye ez mennyire tartós? Ugye mennyire vásárolnának rendszeresen ott? És milyen jó, hogy én egy olyan lehetőséget találtam, ugye, amikor nem csak a sima vásárlásokból kapok jövedelmet, hanem bárki, aki beregisztrál ebbe a törzsvásárlói rendszerbe a saját fogyasztásuk után, és hogyha nekik lesz szobáruházat, azután is ugyanúgy kapok jutalékot. Tehát én milyen jó lehetőséget találtam ezzel. Aki ennek egyébként a Gazdag Mami honlapnak a tulajdonosa, ő Vida Ági, és itt júniusban találkoztunk Kecskeméten, amikor az üzletemi születi könyv bemutatója volt, és oda jött hozzám kedvesen, mint régi ismerős, kaptam 2 puszit, és nagyon jól elbeszélgettünk, és elmesélte, hogy amikor volt Balaton környékén is egy ilyen hasonló könyvbemutató, akkor oda ment hozzá egy nagyon lelkes úriember, és a DX-ről egy nagyszerű kis bemutatót tartott, nagyon lelkes volt, a termékeket mesélte, és engem is felhozott, mint jó példaként, hogy elég sokan tudják, hogy én Áginál tanultam, és hogy én online képes voltam ezt felépíteni. Tehát már ennyire terjed a jó hitem, úgymond, hogy még Ágihoz is visszakerült, és azt is mondta, hogy ez illető egy postás volt. Nem tudom, hogy tudjátok, hogy kiről volt szó, tehát egyébként decemberben, aki előadást tartott, ő volt a Bősze Zsolt, úgyhogy amikor elismertem, én is gyorsan oda mentem hozzá a szünetbe, és akkor hát tényleg elmesélt, hogy ő volt, azt mondta, hogy utána meghívott mindenkit egy közeli kávézóba, és megkóstoltatta mindenkivel a DX-en kávét, tehát mondjuk nekem is lenne még mit tanulnom tőle. És az, ami még fontos, amit még itt megtalálunk itt a Gazdag Mamin belül, az, hogy ott sok hasonló gondolkodású ember van, és itt egy társaság van. Mert talán az online vállalkozó anyukák tudnak a legmagányosabbak lenni, hiszen csak körbenézünk a környezetünkbe, ki az, aki ilyen őrültséget csinál. Vagy még valahogy mindig olyan ufóként néznek ránk, hogy valaki elkezd ilyesmiben gondolkodni. És annyira jó, hogy itt van ez a támogatás. De én, hogy így rátaláltam a DX-re, én itt már eleve mennyi segítséget kaptam. Annyira fontos az elindulásban mindig egy mentor. Ugye az én szponzorom az Orsi Laci, és ahogy hallottátok a tegnapi előadásában, az én egész üzletemet meghatározta mindaz az ő segítsége, és hogy engem tanított. Az első 1-2 évben rengeteget munkát fektetett belém, vagy úgymond rengeteget tanultunk. Azon versenyeztünk, hogy kinek nagyobb az oldala látogatottsága. Tehát rendkívül motiváló volt. Akkor ugye Jogos is az én szponzorvonalamban tartozik, és a rendezvényeken annyira jó volt találkozni, a családi napokon is. Ő adta meg nekem az első lehetőségeket is, hogy mint előadó, és így szerepelhessek, és hát bármilyen kérdésbe fordulhatok hozzá. És én vesztem az előtt. Nem baj. És hát sokat jelentett az is, hogy egy városban lakunk a Kulcsol Lászlóval, és ugye Anikó is, hát nekünk tehát személyesen is nagyon jó kapcsolatunk van, de amikor utaztunk fel egy rendezvényre, akkor nagyon sokat jelentett az, hogy mondjuk személyesen is konzultálhatunk ugye az autóba. Én jegyzetekkel készültem, kérdésekkel, és akkor sorra pipáltam ki. Tehát ez is nagyon sokat jelentett, de van egy szponzorom, akivel napi szinten kapcsolatban vagyok, minden nap csetelünk,
rengeteg, tehát minden kérdést megmutatunk, neki lehet egy kicsit panaszkodni is néha, mert fölfele egy picit szabad, de azért jó így megbeszélni ezeket a dolgokat, és ő Nagy Gábor, aki szintén egyszerű online szakember, és ő is nagyon sokat segít nekem abban, vagy tesz azért, hogy ilyen legyen az én üzletépítésem. És aztán én hogy indultam el, nem volt semmilyen MLM-es tapasztalatom. Én teljesen online indultam el, elkezdtem blogolgatni, a környezetemben találtam fogyasztókat, de nem lettem volna sem hiteles üzletileg, illetve én ezt csak is online tudtam elképzelni. És aztán, ahogy telt az idő, én ültettem a magokat, és haladtam előre ezen az úton, és a 4. hónapban csatlakozott hozzám egy igazi üzletépítő, ő egy 4 gyermekes anyuka, és aztán ő lett az első gyilmáncsom. Az én eredeti elképzelésem ugye az volt, hogy tényleg ne kelljen visszamennem dolgozni egy hagyományos állásba, hanem így otthonról dolgozhassak. És ugye ezt a gyémánt szint elérésével ezt sikerült is már egy olyan jövedelmet elérnem, és akkor mit láttam, akkor új célokat kell keresni. És aztán rájöttem, hogy sokkal nagyobb célokat is ki lehet tűzni, és sokkal több mindent el lehet érni ezzel az üzlettel. Tehát akár egy szabad életet, egy függetlenséget, egy valódi MLM éles stílust is el tudunk érni ezzel. És hát amit általában látunk, tehát tényleg ahogy a honlapokat írom, ahogy itt állok néha a rendezvényeken és átveszem, azt látjátok, hogy ugye haladunk a siker felé, hogy folyamatosan növekszik, jönnek az eredmények, pedig ha valójában látni szeretnénk, azért a siker az ilyen nem egyenesen vezet, hanem rengeteg kudarc és akadály van folyamatosan. És hát ez az én üzletemben is így alakult. De rá kell jönni, hogy ez is természetesen minden kudarc az üzletépítés része. És ezekből fejlődünk és tanulnunk kell, és ezáltal tudunk jobbak lenni. Néhány ilyen kudarc volt, ez is, hogyha én legjobban a csapattársaimért izgulok és dolgozok, és hogyha őnek is nem megy valami, vagy nem sikerül, akkor azt én is eleinte nagyon nehezen értem meg. Akkor volt olyan érdeklődő, aki érdeklődött nálam, elküldtem az információkat, de utána nem hallottam róla egy darabig, és akkor gondoltam, hogy akkor utána nézek a neten, hát ha találok egy közös pontot, és akkor újra föl tudom venni a kapcsolatot, és amire hamarosan rátaláltam, az egy végszeres oldal volt. Tehát beregisztrált máshoz. És akkor ez nekem borzalmas rosszul esett, és meg is kérdeztem tőle írásban, de így normálisan, tehát nem hogy mégis miért, hát hogy tanuljak belőle. És ő teljesen őszintén megmondta, hogy egy anyukának annyi gondjai vannak a gyerekekkel, hogy ő azt gondolt, hogy akkor inkább egy igazi üzletembert választ, aki úgy gondolta, hogy jobb szponzora lehet, mint ő. És egy idő után ezt is meg kell tanulni, elfogadni, és én most már úgy vagyok, hogy azzal dolgozok szívesen együtt, aki szintén szeretne velem együtt dolgozni. De nagyon fontos, hogyha valaki más választ, akkor miért veszi? Mert ne azért legyen, hogy mondjuk nem vetted föl vele újra a kapcsolatot, vagy nem írtál neki, vagy nem küldtél neki, nem tájékoztattad elegendően. Tehát, hogyha a te hibád volt, akkor is tudni kell elengedni, de tanulni belőle, és elhatározni, hogy legközelebb ezt akkor jobban fogod csinálni. És akárkinek, aki itt elért bármilyen eredményt a DXN üzletben, az biztos, hogy nem a szerencsén múlott, hanem nagyon kemény munkával ugye elvidézte ezeket a szerencsés helyzeteket. És biztos, hogy minden egyes alkalommal nagyon-nagyon sok kemény munka áll mögötte. És ezt lehet nagyon sok területen is megtenni. Tehát én amikor beregisztráltam, akkor a gyerekeim még otthon voltak, utána szeptemberben kezdte a kislányom az óvodát, ugye az akkor is csak délig volt. Tehát én egy valamilyen biztos voltam, hogy én előadásokat nem tudnék tartani. Sem meghívásokat, mert nekem abszolút telefonfóbiám volt. Kicsit még most is, de azért javult a helyzet. És egyetlen egy dolgot tudtam elképzelni, hogy online szeretném csinálni. Ez nem azt jelenti, hogy a meghívás meg a bemutatók nem jók, vagy hogy nem eredményesek, mert egy csomó embert csak így tudunk elérni. Sokkal nagyobb lehet a hatékonyság, hogyha valaki nagyon jó ebbe, vagy hogyha folyamatosan fejlődik, tehát nyilván azokon a területeken is lehet fejlődni. De itt a kulcskérdés az volt számomra, hogy lehet-e a DXN üzletet online, és csak is online csinálni. Mert hogy tényleg itt sokan elmondták, ugye, hogy mennyi meghívás, mennyi bemutató, és én tudtam, hogy én ezt nem csinálom. Eddig egyetlen egy nyilvános bemutatót sem tartottam soha élőben. És mégis ilyen eredményeket lehet elérni.
De akkor nagyon fontos, hogy viszont a másik oldalon, ott is van egy járható út, de akkor abba kell rengeteg energiát beletetni, és ott kell profi szinten működni, de akkor ezt meg lehet csinálni. És nézzük akkor, hogy online hogy lehet ezt csinálni. Hát először is, amiről már beszéltem, egyrészt nagyon sok eszköz áll. Igen. Tehát nagyon sok eszköz áll a rendelkezésünkre. És ez az, amit alapból szerintem mindenkinek érdemes használni. Tehát az első az, hogy legyen mindenkinek egy honlapja. És hogyha már van egy honlapja, akkor nézzük át a checklistákat. Ugye ott legyen a honlap tulajdonos adaból kitöltve, fényképpel, elérhetőségekkel. Nagyon fontos egy én történetem. Ezt sokan először annyira izgulnak, hogy mit írjanak bele, vagy hogy legyenek ebben hitelesek. De miért ne írhatnák le azt, hogy mit szeretnek benne, és hogy mit szeretnének vele elérni. És a későbbiek folyamán ezt simán lehet bővíteni, hiszen lesznek újabb célok, tervek, sikerek. Úgyhogy ezeket mindig lehet frissíteni. Szerintem nagyon kulcsfontosságú, hogy a blogot rendszeresen frissítsük, ebből látszik, akikkel nem kommunikálsz egyébként rendszeresen, látják, hogy még mindig aktív vagy az üzletben. És persze a kapcsolati oldal kitöltése is abszolút fontos. És hát ezen belül az ilyen apró dolgok is, hogy hogyan helyezzünk el képeket, videókat, ugye az ne lógjon ki, mert van akinek még mindig nagyként van beillesztve, a linkek valahogy működnek-e a honlapodba, és simán kattinthatók-e, és mondjuk másik oldalon jönnek be, tehát másik oldalon jönnek meg, ezek is ilyen apróságok. De ha ezt csinálod, akkor miért ne csinálhatnál profi szinten? És hogy legyenek olyan a szöveged, hogy olvasható. Mert én is szoktam nagyon sok X-es honlapot végignézni, és lehet, hogy olyan apró betű, vagy olyan színeket használ, hogy az egész középre van zárva, és egyszerűen nem tudom rávenni magamat, hogy elolvassam. Tehát olyan sok apróságon múlik ez a dolog. De akkor miért ne csinálhatnánk ezt is profi szinten? Ezekkel oda kell figyelni. És természetesen, ami még tartozik ehhez, ugye az intranet, az oktatási rendszer, a hírlevelek, a videó, e-mail, ezek is nagyon, nagyon jó lehetőségek ahhoz, hogy ezt használjuk. De mi a helyzet most már így 5 év után? Az, hogy rengeteg ilyen honlap van, rengeteg. Akkor mit kell tenned? Hát ugye először is egyedivé tenni azokkal a dolgokkal, amiket elmondtam, mert nagyon sokan végignéznek ilyen honlapokat, és miért választanának téged. Tehát nagyon fontos, hogy tényleg ezt rendszeresen frissíts, és valami miatt esetleg téged választanak. És ami még nehéz, ugye, nehéz kereső optimalizálni. Mert nagyon sok ugye egyforma tartalom van, és hát nem könnyű előre jutni a keresőkbe. Tehát aki online szeretné csinálni, az miért ne csinálhatna hozzá egy kiegészítő blogot például. Én ugye a Blogspotot ismerem, meg a WordPress. Ez mind a kettőt nagyon jó helyre lehet kerülni a keresőkbe, hogyha rendszeresen frissítjük tartalmakkal. És természetesen az online világban még nagyon-nagyon sok eszköz áll a rendelkezésünkre, tehát ez Facebook oldaltól kezdve sok minden más területen. Tehát aki online szeretnénk csinálni, az egy kis plusszal kiegészítheti a meglevő eszközöket, de természetesen fontos, hogy amit mindent kapunk, azt érdemes mindenkinek kihasználni. Mert hogy Anikó is mondta, lehet, hogy ő is a teljesen online, de megtette az alaplépéseket, és így rátalált olyan embert. Tehát ez az alapvető eszközök, amit kapunk, azt mindenkinek meg kell tanulnia jól használni. És akkor ugye milyen 3 dolgot tudunk csinálni online? Hát természetesen van a jelölt kutatás is. Tehát eleve az, hogy látogatókat terelünk az oldalunkra, vagy ők találnak ugye ránk. És az azt lehet, hogy az oldalakat így jól megcsináljuk, tehát akár a díjszínes oldalon túl is lehet ugye egyéb oldalakat találni, és ugye nem bemutatókat tartunk, hanem ugye erre vannak mondjuk a webkonferenciák, a különböző videók, amiket el lehet küldeni prezentáció helyett. Tehát a jelöltkutatást is meg lehet csinálni online. Ugye a szponzorálás alatt itt azt értem, hogy amikor oktatjuk a csapattársainkat, ugye ebben is nagyon sok anyag van már az internetben, meg sok jó eszköz van hozzá, és természetesen mi saját magunk is csináltunk külön webkonferenciákat, külön oktató videókat, vagy képernyő videókat. Tehát mi is tehetünk hozzá online eszközöket a meglévőkön túl. És az, ami mindenki számára adott, és milyen jó, hogy van ez az online rendszer, az ugye a technikai háttér. Milyen jó, ha valaki rendel a honlapunkon, és azzal nem nekünk kell foglalkozni. Sem visszaigazolást nem kell küldeni, sem mi küldjük el a termékeket, és ugye ez nem csak Magyarországon működik, hanem ugye Európán belül is nagyon sok országban már nagyon jól működik ez. Tehát ez is hihetetlenül
jó, hogy ez így adott számunkra. És az is, hogy ilyen regisztrációkat sem nekünk kell kezelni. Tehát ez nagyon jó, hogy ez is adott. Csak azt gondoljuk, hogy milyen jó az automata rendszer. És volt egy csapattársam, aki megkért arra, hogy egy érdeklődővel hárman szkálpoljunk, és az érdeklődő megkérdezte, hogy tényleg milyen jó, hogy ennyi minden automata, és akkor ugye neki már nem is kell akkor foglalkozni ezekkel, akik rendelnek a webáruházában, vagy akik regisztrálnak. Mert hogy alapvetően mindent elintéz a rendszer. És ez gyakorlatilag igaz is, hiszen ha rendel, kiszolgálják, ha regisztrál, az is végbe megy. Csak hogy nagyon fontos az az ember, aki az egész rendszer mögött áll. Először is, hogy föltöltse tartalmakkal, hogy kiépítse az egészet, és utána pedig, hogy fölvegye a kapcsolatot ezzel. Tehát ha bármikor van vásárlás, vagy regisztráció a honlapunkon, ott a telefonszám, érdemes azonnal fölvenni a kapcsolatot, és kialakítani ezt egymás között. Egyrészt mert lehetnek kérdések, lehetnek segítségek, amire szükségük van, és nagyon fontos, hogy meglegyen ez a kapcsolat közöttünk. És természetesen az is, hogy utána később is a szponzorálni, lehetnek személyes kérdések. Annyi sok oktatóanyag van, de mégis jó ehhez is iránymutatást adni, vagy konkrét kérdésekre válaszolni. Tehát a személyes kapcsolatot online sem lehet kikerülni. És nagyon fontos tényleg az, hogy hogyan kommunikálunk és kiket keresünk. Az egyik csapattársam gondolkodott egy új doményen, és azt találtuk, hogy kb. Mindenkinek. Na, ez nagyon jó ötlet. Én azt mondtam neki, hogy szerintem nem annyira. Mert sokkal jobb, hogyha meghatározunk egy célcsoportot, és annak megfelelően kommunikálunk. Tehát nekünk nem az, hogy kb. Mindenkinek, hanem sokkal jobb, hogyha van egy célcsoportunk. Tehát, hogyha a kávét, akkor ugye lehet futóknak, valaki meg kismamáknak. Tehát mindig jó, hogyha így tudunk találni egy megfelelő célcsoportot, és az alapján kommunikálunk. És ez is lehet több jellegű, tehát egy a tömegnek kommunikálunk, amikor ugye nagy a kiáramlás, és akkor nagy számok törvénye alapján, ugye majd csak leszűrődik, és akkor a költségből ugye majd néhány ember kipottan. Vagy lehet olyan is, hogy mi eleve meghatározunk, hogy milyen embereket keresünk, akkor úgy kommunikálunk velük, és aztán néhány embert fogunk találni, és csak azokba fektetünk energiát. És ezért is van az, hogy amikor Görögországban ott voltam, és elmondtam, hogy lettem gyémánt, hogy nagyon kicsi létszámmal. Mert nekem nem az volt, hogy sok ember beregisztrált, és aztán a többség nem csinált semmit, és aztán néhány ember, aki akart valamit, azokkal foglalkoztam, hanem én olyan embereket találtam, akik foglalkozni akartak velem, és azokra fókuszáltam, azokat segítettem, és így tudtam kisebb létszámmal is nagyobb eredményeket elérni. Az, ami elengedhetetlenül fontos, és erről már sokszor volt szó, a tervezés. Ez az online munkában is teljesen így van. Lehet, hogy valaki még nem olyan profi, vagy nem annyira használta az online dolgokat, akkor is el lehet indulni lépésről lépésre. Miért nem határozhatnám meg, hogy mondjuk hetente 1 vagy 2 blogbejegyzést? Vagy aztán elkezd csinálni egy Facebook üzleti oldalt, és oda is posztolgat. Vagy a további, hogy egyre több eszközt használ, tehát lépésről lépésre nagyon sokat lehet haladni. És ugye milyen nagy baj az online dolgokkal, hogy olyan könnyű elveszni benne. Hogy csak fölmegyünk, inspirálódunk, videókat nézünk, más honlapokat nézegetünk, és egyszerűen el tud veszni az idő. És ez különösen ugye a Facebookra is igaz. Tehát nagyon fontos, hogyha online szeretnénk dolgozni, meg kell tervezni azt, hogy milyen lépéseket teszünk, hogyha szeretnél egy új honlapot vagy blogot csinálni, annak is a lépéseit megtenni. És erre is stratégiát lehet felállítani. És ami nagyon-nagyon fontos, az a hitelesség. Mert már mondtuk, hogy ilyen jó az online, mert egy kicsit el lehet mögé bújni. Nem látszik egyből az, hogy milyen az ember valójában. És ez talán az elején nem is olyan nagy baj. De utána nagyon fontos, hogy elkezdünk fejlődni. Folyamatosan fejlődni, képezni magunkat, hogy tényleg egy olyan ember álljon aztán mögötte, aki hiteles lesz és hosszú távon érjünk el eredményeket. Például nagyon sok, nekem is volt olyan csapattársam, aki beregisztrált hozzá, és egy másik emeletben már nagy sikereket ért el. De az annyira offline volt, és hát felsorolta, hogy nem tetszik neki benne, és az anyukája nevén beregisztrált hozzám. És álnéven szeretett volna online elkezdeni valamit nulla tapasztalattal. Hát én ugye nagyon sok energiát fektettem bele, rengeteg mindent meg kellett neki tanulni, és ezt másoknál is megtapasztaltam, és nála is. Így nem lehet építeni.
ha nem teszed oda magadat. Az, hogy álnéven, akár az anyukád vagy a gyermeked nevében kezded el építeni, az online sem fogsz sikeres lenni. Ezért csinálta jól ugye a Csaba, hogy ő végleg lezárta a régit, és teljes gőzzel elindult az újba. Tehát nem lehet olyan, hogy valaki beregisztrál hozzá egy másik emelendő, és lehet, hogy ott ügyes volt, de online névtelenül, hogy tudja, nem tud hiteles lenni. És akkor az ismerőseinek sem éri el vele, hogy lebukjon, hogy ne kapjon bónusz, vagy ilyesmi. Tehát nagyon fontos az az ember, aki mögötte áll. És ugye itt még az is szóba jöhet, hogy mit írunk le. Mert egy picit lehet szépíteni, vagy olyan dolgot leírni, ami hamarosan bekövetkezik. De azért nem lehet túl nagy ámításokat leírni. Én is néha olvastam már olyan honlapokat, amit tudtam, hogy túl nagy vetítés, és nem volt igaz. És szerintem ezekre is oda kell figyelni, mert csak is az igaz út a járható. Nekem is volt egy olyan csapattársam nagyon mélységben, akkor még mindig volt időm, hogy az összes új belépőnek elolvastam az én történetemét, és ő azt írta le, hogy milyen jól átváltam erre a lehetőségre, már annyira utáltam a munkámat, minden nap bejárni, dolgozni, és végre szabad életem lehet. És általában nem így kezdődik az egész, hogy belépünk a DX-en, és onnantól fogva szabad életünk van. És tényleg igaza volt, hogy nem szerette a munkát, és ezután nem is tett semmi többet az üzletben. És a hitelességről még annyit, hogy ami nagyon nehéz dolog nálunk, ugye, az a másolás. Ugye online olyan könnyű, fogjuk, és mások bejegyzéseit, képeit levesszük és használjuk a saját blogunkba. Ez lehet, hogy sok mindenkiben nem is tudatos, de hát én is rengeteg szövegemet és képemet találtam már meg másoknál. Ez bizonyos szempontból nehéz is, hogy szóljak-e vagy nem, mert tudom, hogy nagyon nehéz elindulni. És sokan azt gondolják, hogy az MLM tényleg a másolódás üzlete, de nem így. És ha úgy érzem, hogy tényleg nagyon személyes, mert mondjuk több oroszlát szerkesztettem egy képet, akkor én mindig fogom magam is kedvesen megkérem arra, hogy akkor ezt így ne használja. Vagy volt olyan, hogy hagytam már, hogy használhassa, hogy megkértem, hogy akkor a továbbiakban ne így tegye, vagy ha szeretne valamit, akkor kérje el tőlem. Viszont van egy szívem csüske, tehát én is csináltattam egy egyedi logót, egy grafikussal, és igaz, hogy még ez nem készült el a honlapon, meg majd még a tisztelt Zsizsittel szeretném megbeszélni, hogy így használhatom-e az egészet. Úgyhogy még ezért nem olyan, de azt annyian megszerették. Úgyhogy folyamatosan azt látom, hogy azt rakják ki Facebook profilképnek meg sok helyre, és én mindenkinek írok. Tehát ez tényleg az én védjegyem, és én azt szeretném felépíteni saját márkaként, és mindenkinek meg fogom tenni, hogy szólok. És lehet, hogy találtok sok hasonló, de én akkor azt javaslom, hogy először mindig az illetőnek írjatok normális hangon. Mert nagyon sok ember megkéri, megköszöni, hogy szóltam, és eltávolítja. Tehát lehet, hogy nem kell azonnal mondjuk a szponzoroknak írni, hogy milyen igazságtalanságot találtál, vagy a központnak, hanem először próbáljátok meg mindig egymás között rendezni, és általában, hogyha szépen kéred őket, akkor mindenki nagyon partner ebben, hogy ezt megtegye. És a képzések. Hát ez abszolút központosságú minden szinten. Először is a DX-en rendezvények, én eddig az összes DX-en szemináriumon itt voltam, tehát ez nekem alap. És annyira, ezt nem pontolja semmi. Tehát azt, amikor először találkozol mindenkivel, a szponzoroddal, a csapattársaidal, nem jó? Jó, azt hittem. Jó, jó. Tehát belenézni a mások szemébe, az tényleg megfizethetetlen. És annyira plusz erőt és töltetet tud adni számunkra. Tehát azt mondom, hogy vezetőként is, nekem is nagyon nagy szükségem van erre. Azért, mert ha az ember elér egy szintet, akkor is szüksége van arra, hogy újra motiválódjon. Az új emberekben is mindig akkora energia van, és annyira jól látni az ő elkötelezettségüket is, és az, hogy micsoda lendülettel vágnak bele az üzletnek. És azt is látni, hogy mi mindent szeretnének elérni, és akiknek már sikerült ezt megvalósítani. Ezen túl én jártam különböző cégfüggetlen képzésekre is, tehát MLM témában is, és most Tomke fog jönni Kecskemétre az üzleti pódiumra, akkor arra is elmegyek, mert nagyon örülök, hogy végre itt is megjelent. Illetve hát nagyon sok online tanfolyamon is részt vettem, mert nekem ez a legjobb és kézenfekvőbb. Én elvégeztem webdesign tanfolyamot, és azért, hogy tudjak egyedi honlapokat készíteni, Photoshoppal bánni. Régi nagy álmom volt, hogy a fotózásban is egy kicsit fejlődjek, akkor egy online fotótanfolyamra is bejelentkeztem, és ezek mind
nagy álmaim voltak. És milyen jó, hogy ugye ezekre fejlődök, azt az üzletembe is föl tudom használni. De ami nagyon fontos, hogy minden egyes képzés annyit ér, amennyit hasznosíthatsz belőle. Tehát elmehetsz egy rendezvényre, és ez motiválhat, inspirálhat, de utána mit teszel meg otthon érte? És megvehetsz egy csomó online tanfolyamot, meg részelsz benne, meg vehetsz könyveket, e-bookokat, és végigolvasod őket. És utána ebből mit fogsz megvalósítani? Tehát nagyon fontos, hogy ha tanulsz és fejlődsz, azt utána mindent a gyakorlatban is alkalmazni kell, és meg kell valósítani. Mert akkor így ér valamit ez. Ez egyébként most múlt hét pénteken készült. Volt egy ilyen nagy gazdagvalami találkozó, a Hajrá 2014 konferencia. Ott egyébként én Deágival azt is megbeszéltem, hogy ez lesz az előadásomnak a címe, és ugye, hogy hozzájárul-e, hogy használjam az ő nevét, tehát most jogosan és engedéllyel használtam a gazdagvalami szót. Egy kicsit beszéljünk akkor az online marketing trendekről is, ha szeretnénk tényleg ebben egy kicsikét fejlődni és még jobban elmélyedni. Tehát az, ami még mindig nagyon fontos, az a Google. Mert hogy lehet a legegyszerűbben embereket találni a legolcsóbban, hát ez még mindig a kereső optimalizálás. És ugye ennek a Google-ben kulcsfontosságú szerepe van. És már rengeteg olyan alkalmazás van, amiket így ebben egymást támogatják. Tehát akár a videók is jó helyen tudnak lenni a keresőkben, ugye a saját közösségi médiája az a Google+. És rengeteg olyan alkalmazás van, amiket érdemes használni ezen belül. És ami a legnagyobb és legfontosabb dolog, az tényleg a tartalomfejlesztés. Tehát a kereső optimalizáláson és a Google is ezt szereti a legjobban. Az, hogy folyamatosan frissülő, új tartalom legyen, és ez hasznos információkkal bírjon. És ez nagyon fontos, hogy ez nem máshol tartalom. Tehát ha valaki azt szeretné, hogy online haladni, akkor ez csak hosszú távon tud működni. Tehát akkor nincs olyan, hogy csak belekezdünk és várjuk egy-két hét alatt az eredményeket, hanem akkor el kell határozni, hogy akkor hosszú távon, akár évekre is. Ezek a maguk elültetésével jár, rendszeresen kell írni bele, és előbb-utóbb viszont olyan helyre kerülhetünk, ami nagyon stabilá tehet minket a keresőkben. És ugye, milyen sok mindenki használja már az internetet, tehát most már nem az a felhasználó, aki otthon ül a nagy gép előtt, és úgy számítógépezik, hanem már mennyi mindenkinek van okostelefonja, tabletje, és akár az utcán, vagy bárhol is internetezik. Tehát ez a jövő. Hogy azok, például, ha csinálsz új honlapot, vagy bármit, azokat mennyire lehet elolvasni például egy okostelefonon. Ugye ebben már voltak kezdeményezések, az DXN részéről, tehát ugye az mbxn.hu, azt már nagyon jól tudjuk használni telefonon is, de ugye még maga a honlap, az még nem egészen tökéletesen olvasható, mert hát kicsit nagyítani kell. De hát hosszú távon egyébként mindenképpen ez lesz a jövő. És nagyon fontos még az is, hogy milyen a dizájn. Tehát nagyon fontosan letisztult, egyszerű dizájn. Mert manapság mi látunk rengeteg információ még felénk. És gyorsan ránéznek a honlapunkra, és eldöntjük pár másodperc alatt, hogy azt elolvassák, vagy nem. És mennyire fontos, hogy a honlapunkat is úgy építsük fel, hogy irányítsuk az arra tévedőnek a szemét, hogy hol menjen a menüsorba, mit olvasson el, hova kattintson. És ezért, hogyha nagyon egyszerű minden, és ezeket az iránymutatásokat rakjuk ki így felhívásként. És ugye a Facebook, már legszívesebben erre sokan egy nagy piros X-et raknának. Ez szerintem az egyik legnagyobb időrabló, és az én egyik legnagyobb szenvedélyem, amiről szeretnék lemondani. Hát például a prezentációhoz is kerestem egy képet, és akkor gondoltam, hogy fölugrok rá, és utána elvesztem benne. És akkor félóramszám gondoltam, most már eleget Facebookoztam, bezárom, és akkor úgy teszem, hogy hát igen, a képet meg lesöpöltöttem. Hát erről szól a tervezés is. Muszáj megtervezni azt, hogy mennyi időt töltesz és mivel online, mert el tudsz veszni az időben. A Facebookot is lehet egyébként jól használni, meg azért én is, hogyha van hírlevél feliratkozó, vagy bárki, én is utána nyomozok az embereknek. És nem baj, hogy ott vagy a Facebookon, persze nem mindegy, hogy ott milyen tartalmak vannak, mit találnak meg rólad az idegenek is. Nagyon jól lehet üzleti célokra is használni, meg a Facebook hirdetések is lehetnek hatékonyak, bár még ezzel nem igazán értem. De ennek a jó használatáról is egész napos képzések vannak. Tehát, hogyha valaki profil szeretné használni, természetesen ezt is meg lehet tanulni. És ugye még nagyon hatékonyak lehetnek a szélszoldalak. Az én egyik szélszoldalam, hát ez annyi, hogy nincs menü, nincs oldalság.
és egy konkrét információt tartalmaz. Ezt leginkább akkor lehet használni, hogyha konkrét hirdetéseknél, vagy pedig, hogyha már van egy jó hírlevél listánk, akkor egy adott információt ki lehet küldeni. Tehát ennek lehet egyébként a célja hírlevél, feliratkozás, vagy termékmegrendelés, vagy regisztráció is. Tehát ennek mindig egy adott célja van. Ugye manapság olyan is hatékony lehet, hogy előbb egy videó, gyors információ, mert nagyon sok olyan ember van, aki gyorsan lépne. És akkor érdemes egyből fölhívni a figyelmet, ugye nem csak sok rizsa, és aki gyorsan szeretne dönteni, annak kell oda is egy akcióban. De régen olyan volt, hogy ezek kutyanyelv hosszúságúak voltak, rengeteg hosszú tartalom és magyarázták sok körön keresztül, míg ugye végül lehetett megtenni ezt a lépést. És egyébként nem baj, hogyha utána mi is ezt tesszük, hogy azok, akik szeretnének több információt, azoknak továbbra is lejtjük a lényeget. Ezt egyébként a Kulcsó László is sokszor elmondta nekünk, hogy maga a DX-es honlapunkban az adott blogbejegyzések is szerepelhetnek landing page-enként, tehát egy adott tartalmat. Tehát úgy hirdet, és akkor amikor rákattint, akkor azt a tartalmat találja az oldalon. Tehát nem csak a főoldalra irányíthatunk, hanem adott blogbejegyzésre is embereket. És akkor beszéljünk egy kicsit a nemzetközi üzletépítésről. Hát szerintem milyen területeket vagy országokat érdemes megcélozni. Hát elsősorban, hát Magyarország mindig az az első. De akkor, hogyha nemzetközi szinten gondolkodunk, akkor olyan országokat, ahol már Európa és van service center. Tehát ez szerintem az első kör, és nagyon fontos, hogy itt is válasszunk. Válasszunk egy-két olyan országot, amire fókuszálunk. Nagyon fontos egy olyan nyelv, amin tudunk kommunikálni, tehát lehet keresni mondjuk külföldön élő magyarokat is, vagy lehet közös nyelv az angol, de az nagyon fontos, hogy itt ez nem csak arról szól, hogy beregisztráltatjuk az embereket külföldön, és ők majd majd csinálnak valamit, hanem azt az embert tudod-e segíteni. Hát nagyon fontos, hogy tudjatok kommunikálni, és minden kérdésére tudjál válaszolni. Tehát szerintem olyan országokban próbálj meg építkezni, ahol tudod is segíteni őket megfelelő információval, mert a szponzoráció az kulcsfontosságú. És ami még jó fókusz lehet, tehát azok az országok is, akik hamarosan megnyitják a piacokat, tehát az Anglia és Spanyolország is. És ugye nagyon jók ezek a szűz területek is, ahol ugye most már nem mindenhol van még adott nyelvű DX-es honlap, de azért már sok helyen van, tehát ugye Franciaországban, francia honlapunk is van, de ugye ott még nincs service center. És nagyon kulcsfontosság az, hogy milyen ember találsz meg ott, aki hajlandó fölvállalni a kezdeti nehézségeket azért, hogy később mondjuk alatta induljon el az országnak egy nagy forgalma. És azért nagyon fontos, hogy az ember azt be tudja elvállalni. Tehát mindig ezen múlik. És az is kérdéses, hogy mondjuk mikor menjünk át offline-ba. Hogy mikor menjünk el oda, hogy mondjuk elmegyünk abba az országba előadást tartani. Mert például ugye Görögország és Olaszország esetében is milyen sokat jelentett, ugye a Kulcsó László kiment akkor, és ott személyesen is megjelent, és egyszerűen elindult egy nagy forgalom. Most ugye, hát elindult a piacnyitás is. Most a Szabi is ezt csinálja, hogy már meglévő csapattársakhoz kimegy, és személyesen is megjelenik, és az abszolút elindíthat egy nagyon nagy sikert. De azért nagyon fontos abba belegondolni, hogy már ha azt mondjuk, hogy elmegyünk bemutatót vagy előadást tartani egy másik városba, az is ugye költségekkel jár. Termékbérelni, utazási költség, minden. És ez külföldön, ez meg sokszorozódik. Tehát ezt se lehet ész nélkül csinálni, és most mindig adott helyzetre kell optimalizálni, hogy ez megfelelő vagy nem. És még az is nagyon fontos, hogy ugye nekünk nagyon jó dolgunk van, mert magyar oktatási anyagból van a legtöbb. És ugye egyre több van a többi nyelven is, mert ott vannak a feliratok, meg angolból is már nagyon sok van, de ha belegondolunk, azért még nagyon sok nyelven ez hiányzik. És akkor ezt nektek, az új kezdőknek kell fölvállalni abba, hogy akár fölveszik a szemináriumokat, csinálnak oktatási, képzési anyagokat, és akkor azoknak az új vezetőknek kell megteremteni ezeket az anyagokat. Tehát ezzel is számolni kell. Akkor egy kicsit a Spanyolországról. Hát én ezt már sok helyen elmondtam, egyébként az Andival én a Gazdagmalmi tanfolyamon találkoztam, még amikor elkezdtem, és kiderült, hogy ő utána engem nagyon sokáig figyelt, és eldöntötte, hogy ha én sikeres leszek ebben, akkor ezt ő is megcsinálja. És vagy belevág, és amikor nyilván tettem, akkor ez így is történt.
És én tényleg nagyon sok energiát fektettem, rengeteget beszélgettünk Andival, és minden tudásomat átadtam. Csak hogy az ő esetében nem csak üzletépítésről volt szó, hanem ugye Spanyolországban még nem volt helyi iroda, és először elkezdte lefordítani, vagy befejezte a honlap fordítását, meg a sok anyagokat, és hogy milyen nehéz volt a termékhez jutás. Mert 24 euró fölött ment ki akár egy doboz kávé is, és ugye minimum 5 nap volt. És akkor gondolkoztunk, hogy hogyan lehetne az, hogy ez egyszerűbben menjen, és ő bevállalta azt, hogy hozzám megy a rengeteg termék, és akkor ő ezt átdolgozolja és küldi a csapatának. És azt is, hogy a spanyolok milyen bizalmatlanok, tehát szükség van az engedélyekre. Akkor ez nagyon sok egyeztetés volt, amíg a Mr. Gigi-tel eljutottunk oda, hogy elindult ez a folyamat. És ebben nekem is nagyon sok szerepem volt. Az Andi felsőfokon tud németül, spanyolul és magyarul, de angolul még alapszinten volt. Tehát a kommunikáció először úgy zajlott, hogy jöttek az infók angolul, akkor én elfordítottam az Andinak, bár még olvasni elég jutott angolul, csak írni nem. Tehát 3-as kommunikáció volt, hogyha ő írt nekem valamit, azt én lefordítottam angolra, és így ment. És ugye jöttek a szerződések. Akkor mit csináljunk vele? Andi lefordított egy szerződést spanyolról magyarra 3-4 óra alatt, majd ezután én 3-4 óra alatt lefordítottam magyarról angolra. És egy idő után azt mondtam, hogy Andi, ezt már nem csinálhatjuk tovább, hát dupla munka, kérjünk meg, hogy segítsenek abban, hogy legyen egy hivatalos fordító. És ugyanígy ment az összes kommunikációba, termékengedélyesbe, szerződésbe. És azután mit csinált az Andi? Annyit fejlődött neki az angolja, hogy innentől fogva ő vette át az egészet, és most már ő csinálja spanyolról angolra. Mert ő azt gondolta, hogy nem olyan egyszerű kiadni munkát a kezünkből, és ő biztos abban, hogy mindent jól megcsinál, és azért átvette ezt a dolgot, és folyamatosan kerültek be rólam ezek a feladatok, és elképesztő az Andra a teljesítménye, és mindez, amit ő belerakott az egészbe. Úgyhogy én is nagyon várom, hogy majd megismerjétek is, és elmesélje a történetet. Az, ami még nagyon nehéz, hogy milyen jó, hogy nekünk csak az üzletépítéssel kell foglalkozni, de bárki, aki egy megnyíló országban részt vesz, és akár az engedélyeztetésben, a termékellátásban, az iszonyatos plusz munka. Tehát az Andival legtöbbször 3-4 órákat alszik, és elképesztő, amit belefektet. Én karácsonykor írtam neki néhány jó kívánságot, megkérdeztem, hogy megérkezett az ajándék, amit küldtem neki, és azt mondta, hogy most az a helyzet, hogy csomagol, a gyerekeket babysitterre bízta, a férje még nincs otthon, nincs ünnepi vacsora, és az ajándékok még nincsenek becsomagolva. És ez az, amikor azt mondom, hogy ez mennyire kemény munka, hogy mit kell belefektetni. És egy anyuka megteheti ezt. És ezen is nagyon sokszor elgondolkoztam, hogy jó ez, hogy az Andi ezt csinálja. De aztán fölrakott a Facebookra egy ilyen képet, ahol az ajándékok becsomagolva, együtt a család, és azt írta, hogy ez az én hihetem. És az Andrea másfél év alatt elérte azt a jutalékot, amit nekem 3,5 év alatt sikerült, és amikor kim volt a doktorim és a Mr. Gigi, egyébként addig elkészítették a Service Center, tehát megvan a hely, és minden, tehát arra várnak, hogy találjanak megfelelő alkalmazottakat is, és hogy megjelenjenek az engedélyek. És akkor először az Andrea vezetésével fog megnyílni ez a Service Center, de időben, mert akkor lesz a forgalom, akkor Madridban lesz egy nagy központi iroda. És ja, azt még nem is mondtam, hogy még azt is írt a karácsonykor, hogy egy csomó csomag nem érkezett meg időbe, úgyhogy csak hívogatták a csapattársai, hogy hol vannak, és Litvániába tévedtek el a csomagok. Úgyhogy amikor az ünnepeknek vége lett, akkor azt mondta, hogy na akkor itt ez a megjött a következő adag, és akkor állhat neki csinálni. Úgyhogy többet nem is írt. Úgyhogy most egy kicsit ezért nehéz nekünk is a kommunikáció, mert iszonyatosan sok munkája van neki ezzel. De azt gondolom, hogy ennek nagyon meg lesz az eredménye, és akkor majd egyszerűen is elmesélhet, hogy ezért mi mindent tett. És akkor az én végeztem, és az, hogy én nem vagyok olyan, mint az Andi. Én nem fektettem bele úgy ennyi energiát, hogy inkább azt mondom, hogy nekem nagyon fontos a harmónia. Az, hogy az életem minden területén helytálljak. Nekem nagyon fontos az anyai szerep, az, hogy a gyerekeknek mindig ott legyek. Nagyon fontos
a férjemmel együtt töltött idő a családdal, és azt is, hogy nőként én hogy élek. Tehát még nagyon sok online anyukának az a hátrány, hogy esetleg sokat vagy meghízik. És én elhatároztam, hogy ha én hiteles akarok lenni mindenben, akkor az nekem nem elég, hogy jó üzletasszony vagyok, vagy nem elég, hogy egy-egy területen helytállok és profi vagyok, hanem én az életem minden területén szeretnék helytállni. Úgyhogy én így beiktattam most már, edzeni is járok hetente 2-szer, de az is igaz, hogy talán könnyű a gyereknevelés, egyáltalán nem. Talán könnyű egy házasság, nem, ott is rengeteg gond van, és könnyű végszentgyémántnak lenni. Hát ez is tele van problémákkal, és konfliktusokkal, és kudarcokkal. És én is sok mindenben hibázok. De mindegyik olyan, amiért annyira megéri dolgozni, és ezért érdemes élni, mert ezek adnak igazi értéket az életünknek. És akkor gyorsan még az eredményeimről. Tehát eddig én nem vettem részt egyetlen utazáson, sem, mert mindig egy kicsivel azért nem maradtunk róla. De most erre a hajóútra a 110 000 pontot most 5 hónap alatt sikerült teljesíteni, tehát már megvan. És természetesen meg ezt addigra a másik is, úgyhogy majd megyünk együtt a családdal. Akkor szeretném megmutatni ezt az előző évam, a 2013-as év, úgyhogy szilveszter napján gyorsan csináltam egy képernyőfotót. Nyilván az előtte lévő néhány évnek azért nem ilyen volt az emelkedése, de azért nem baj, hogy én nem húztam meg akkor annyira és gyorsan, hanem fontosak voltak más dolgok is, mert nem baj, hogy lassan haladunk, csak az a lényeg, hogy folyamatosan fejlődünk. És itt tényleg most elképesztő módon megindult a fejlődés, elsősorban a spanyol piacnak köszönhetően, de több lábam is. Abszolút. Azok is fejlődnek. De legnagyobb ugrás az októberben lett, amikor kimentünk szemináriumot tartani Spanyolországban, egy több mint 100 fős csapat előtt, és oda Kulcsó László is elkísért bennünket, és ez is nagyon sokat tett, tehát fontos azért az offline megjelenés is. És ugye decemberben a csoportforgalma már meghaladta a 91 000 pontot. Pedig azért megtettem a pontokat. Ez pedig az új belépők száma. Decemberben már meghaladta a 300 főt, 304 fő lett a havi belépőnk. És azt akarom mondani, hogy az első 1000 főhöz több mint 3 év kellett. De a következő 1000 főhöz csak kicsivel több, mint 3 hónap. Tehát egyáltalán nem baj az, hogyha az eleje lassú, de fontos, hogy folyamatosan fejlődünk. És a siker legnagyobb titka akkor is a kitartás és a folyamatos fejlődés. És utána egyszer eljön ez a pont, amikor már annyira robbanásszerűen működnek a dolgok. Hogy gyorsan az álmom. Én meséltem azt, hogy szeretnék a DXN nemzetközi előadója lenni, de azóta rájött, és az elsősorban azt is jelenti, hogy nem csak a csapatunknak, hanem bárhova elmegyünk majd előadást tartani. De szóval, amikor Kulcsó László is mondta, hogy jó, hogyha a Front szintet elérjük, mert azért akkor jobban hívnak bennünket. De én rájöttem, hogy nekem most egyáltalán nem ez a fókuszom. Tehát én amit szeretnék az, hogy minél több gyémántom legyen, bár a meglévőkből is elérjük, és hogy találjak új vezetőket. És nekem nagyon sokáig csak a Front volt a célom. Még amikor Anikó is azt érjék a Front Ambassador, még akkor is azt gondoltam, hogy ezt majd idővel tovább gondolom. De amikor Laci ott volt a 20. szülinapon, és elmondta, hogy itt volt a 15. előtt, és nem tudott rajta részt venni, de akkor elhatározta, hogy a következő alkalommal ott fog állni a színpadon. És én azt gondoltam, hogy én nem voltam ott a 20-on, de mi lenne, ha a 25-en ott állnék a színpadon. Úgyhogy ez 18 éven még, ami kell ehhez. És tényleg nagyon sok mindent kaptam el a DXN üzletben, tehát ezt hosszan lehetne még mesélni. És nagyon jók a csapattársaim, a szponzoraim, meg minden, amit kaptam. De akárhova megyünk emberek közé, nem lehet ezt a hangulatot átérezni, ami itt van. Itt valahogy annyira jó együtt lenne DXN-esekben, mert úgy érzem, hogy mi hasonlóan gondolunk, hasonló dolgokban hiszünk. És az, amiért ennyire jó a DXN, az azért, mert is a részesei vagytok. Úgyhogy köszönöm szépen!